Sziasztok, üdvözöllek egy újabb videóban, nem máshonnan, még mindig Dunaújvárosról. És természetesen, ha már Dunaújvárosban járunk, csak kinyögöm, akkor megnézzük a vasútállomást is. Hát így néz ki az utca felől a vasútállomás. Szegénykére egy kis tatarozás ráférne, mert omlik a vakolat. De alapjában véve, hogyha azt nem nézzük, hogy omlik a vakolat, szerintem egy jó kis, szép kis állomás épület maga az állomás épülete. Pontos neve? Ide egy intermodális központot akarnak létrehozni, tehát úgy, hogy közvetlen átszállási lehetőség buszról vonatra, vonatról buszra. Helyi és helyközi megállókat akarnak ide telepíteni erre a részre. Erre a fős placra ide? Hogy mikor kezdik el, azt nem tudom, de elvileg a Modern Városok programban ez benne van. És ott igen, ahol megy a gigant, itt akarnak egy aluljárót a Békeváros rész felé csinálni, hogy simán át lehessen járni, ne kelljen busszal. Illetve ahogy most is sokan átjárnak a sineken, ezt ki akarják küszöbölni ezzel az aluljáróval. Na, ez az nagyon praktikus lenne. Hát nem tudjuk, mikor fogják elkezdeni az építkezést, már itt méregettek meg minden, azt még mindig itt tartunk. Én azt mondtam a videóban, hogy alapjában véve ez egy szép állomás épület, csak hát szegényt fel kéne egy kicsit újítani, mert omladozik a vakolat. De amúgy szép. Szerintem. P+R. Na hát és így néz ki belülről az állomás épület. Ilyen kis tetővel. Aha, ott van a Ludmilla. Persze ide is flörtök járnak már. És ez a 44-es flört, ez piros volt eredetileg, és ott látjátok annak a mozdonynak a tetejét, az a Kárpátos Ludmilla, amit már videóztunk a mai nap folyamán, de valószínű, hogy ez nem egy nap fog kikerülni, de már volt videózva az a Ludmilla. 42-es vasútvonal Tiszta Szabolcs Budapest irányába, illetve az ellenkező irányba pedig Mezőfalva térőnél a 43-as, illetve a Réci Lass felé. Na, köszönjük szépen. És hány vágányos itt az állomás? Jó kérdés. Jól tudom, 17 körül. Szép, akkor szép nagy állomás. Hát kell a ipari szerelvények, meg kell tároló vágány, meg kihúzó, meg van itt burítódom. Van burítódom? A 2-es tartalék oldalon, igen. Itt valamikor volt 1-es tartalékon Bobó dolgozott, a 2-esen meg Szöcske, aztán a Szöcskét elpakolták innen, most általában remote Dacia-val, mert hogy a régi mozdonyjavítónkból kocsijavító lett, meg ugye megmaradt a régi kocsijavító is, és oda nincs drót, és akkor így egyszerűbb volt Dacia-val a mozgásokat. Valonnan valami jöhet? Szerintem vas műsmenet. Ja, hát, bent. Majd ki nem tudom. Bent tolatgatnak, de azt látom, hogy itt van valami PFT telep is. Pályafenntartásos. Igen, ez az elsőről az a csonka rész, ez a PFT-nek a telephelye. Ott, ami a háttérben látszódik, van ott egy híd. Jelző, a hídon túl így van, az alatt jöttünk át autóval. Ott a vasműnek az egyik bejárata, középen van még egy, a vasmű, mellette pedig a papírgyári vágány, illetve egyenesen majd a peronról jobban látszik, a nyílt vonal ugye az meg Réci Lass felé. Na, nézzük meg akkor a peronról. Na, még egy kicsit mutatom nektek belülről az állomás épületet. Érdemes megfigyelni, hogy itt még régi felirat van. Dunaújváros. Hála jó énnek nem cserélték ki újra. Régen itt ez a fénycső. Neonos volt. Neon volt, így van. Az még zsiványabb lehetett. Ott van a váróterem bent. És kimegyünk a peronra. És végül is akkor ide tud jönni az 1-esre, 2-esre, meg a 3-asra a személy. Igen, ezek a személyfogadó vágányok, de nagyon sokszor van, hogy tehervonatot fogadnak el. Aha. Na és akkor itt mondtad a dolgokat. Egyenesben nézel, az a Réci Lassi nyílt vonal, és hát így oldal irányba ágazik ki a papírgyár, illetve a vasműnek a 720-as pályaudvar felé, meg a 21-es pályaudvar felé. 721. Az megy hozzátok be. Így van, így van. Onnan jönnek ki az S meg O menetek. Aha. Dacia-val vagy Zetorral? Nem semmi. Ide kijön a Zetor? Igen, igen, igen.
a 23-asok, illetve 431-es. Ezek meg szlovák kocsik, azt nézem. Igen. Kékek? Nem, ez a szürke. De sajnos nem tudjuk meglesni a... Van előtte egy négygár. Ja, a... Ja, ott az a Ludmilla, nem? Annak igen, a teteje ott látszik. Igen. Nem tudjuk meglesni a Ludmillát, mert itt előtt ez a szerelvény. Várja a holnapi szolgálat. Itt látható a Ludmilla, ott áll. Lezárva. Hát így néz ki a vágány, az állomás. Ott van valami magasrakodó, azt látom. Ott oldalt, ott rakják meg a vagonokat. Van, mikor ócskavasat hozzák ki innen a mélytelepről. Igen? Kamionokkal, és akkor rakják vagonokba. Aha. Vagy pedig a Maláta gyárból, amit ma videóztunk, igen, is, Maláta gyárból feljönnek a kamionok, és akkor szállítószalaggal rakják meg a vagonokat. Ugyanaz a két kocsi. Ez még újszerű. Kény? Csak ez már az új. Ez lengyel, az meg szlovák. Igen, de ugyanaz ezek a formában. Jaj, jaj. Ez fel van újítva, ez a lengyel pick-up, és sőt, ez cseh PKP. Nem is lengyel, pedig lengyel szokott lenni a PKP, és úgy látszik, hogy már van a cseheknél, és végül is az AVT-t megvette. Igen. És az AVT-s kocsik azok csehek. Azt nézzel meg ezt a egyik sobronyban. Aha. Az minek van, az nem villámlás? Földelés? De? Nem tudom. Annak is van. A retkesnek. Fékező energiát visszatermelik. Újváros. És ez itt milyen épület? Vagy nem tudod, Sanyi? Ez az árufuvarozási osztály. Ah, külön van. Ah. Itt intézik a külön vonatokat, itt intézik a tehervonati rakodásokat, meg ilyenek a kocsi kiadások. De tényleg ott áll a Rail Cargo Hungária SZA. De itt is milyen, régebben milyen nagy élet lehetett, most meg tiszta gaz az egész. Igen. Magasrakodó. Sőt, az már ott ki is van zárva a forgalomból. Ja, látom. Amit... Igen, ott a vörös. Régen odaállt félre a hajnali testi vonat a BY-nál vagy a BHV-val. A régi fűtőházunkat? Van mérlegetek is, azt nézem ott a távolba. És az még üzemel? Vagy már igen, game over? Igen, na, tök jó. Nagyon ritkán használják. Nem szólnak. Csak itt átmegyünk, és akkor ott megyünk kint az úton, mert itt a vágányok között nem sétálhatunk. Tényleg? Azért szól. Igen, mert itt volt gázolás, akkor a Szergely följött. Ide jött a negyedikre a Szergely. Itt van a magasrakodó. Volt egy raktárépület, ahol most az a gazdegyver van. Igen? A rampán volt egy raktárépület. Ez volt a Tefurix. Igen, a tudod, lepakolták a tehervagonokról, mert akkor még nem volt, csak izét. Tehervagonról bepakolták, raktároztak, jött a tehervagon, és a vagon tehervagonról bepakolták. A túloldat jött a teherautó, az a vagonokoltak, és mindig cégben. Emlékeztek az alumínium konténerre, igen, meg a kerek. Ja, mávol, izé, mávos. Igen, ja, van, és akkor zillek, meg liazok, meg ifák jöttek, és akkor így fölpakolt egy a hátára, aztán itt a konténer. Aha, tök jó volt, jaj. Ezek a kisebbek is, amik ugye, izét. Mert ugye ez azért olyan magas, hogy innen egyszerűbb kipakolni a... Ezekből a zárt teherkocsikból, csak ki kell vékázni. Dargoncam. És a túloldalt is olyan egyébként, ott meg a teherautó. Így van. Modellépületeket lehet ilyet kapni. A gabszkocsikra megyünk oda? Na, még elmegyünk, megnézzük a mérlegházat, a mérleget. És akkor utána el is fogok tőletek búcsúzni. Remélem tetszeni fognak ezek a dunaújvárosi videók. Hála jó ének egy jó párat felvettünk ma a srácokkal, és majd a hét folyamán majd szépen minden napra beosztva egyet fogjátok majd látni ti is. Gondoljátok, akkor kommenteljetek, lájkoljatok, hogyha tetszett. És aki még nem volt feliratkozva, azt kérem, iratkozzon fel. Mert szeretném, hogy minél előbb meg legyen a 2000 feliratkozó, már nem kell olyan sok hozzá. Hát ide félre van téve ez a három teherkocsi,
egy EAS kocsi, meg kettő ilyen ponyvás. Jó, ki van dekorálva mind a kettő, össze van graffitizve. Itt a magas rakodónál pedig ilyen EAS kocsik állnak. Lehet, hogy ócskavasat fognak majd ezekbe rakodni, mert Sanyi mondta, hogy szoktak ócskavasat rakodni. Itt is van mellettünk egy vágány, itt balra, de ez ki van zárva forgalomból. Ott is van egy vörös tárcsa, meg ha visszafordulunk, ott is van a magas peronnál, oda van kirakva. Ott jönnek a srácok is, ők a... Tudod, az izé, teherkocsik. Igen. Például a, melyiket vitték? Mi annak a kocsinak a neve, tudod, a kétszer-két tegelyes pőrekocsi, tudod, amire igen. A sokat rá. Igen. Reskocsi. Res. Igen. Reskocsi. Reskocsi. Hát ugye nem. Itt lehajtotta, és akkor rá, rá lehetett állni. Ah, meg személyautókat is tudtak pakolni a kell. Vagonírozás is. Az direkt arra van, mert itt egy kicsit megvan magas is a részben. Ez az oldal, ahol mi a zárcsocsokat, a oldalpakolásokat. Aha. Bombvédség is, használtuk, akkor Pécsen volt a katona, akkor vagonéroztunk. Aha. Itt álltunk föl a BPM-mel, BMP-vel. Nyomvány, az az első vágány. Ez kemény odva az. A izét, álltunk föl a Zilekkel, Urallal, Grazzal, jó volt az. Még de ez úgy látom, hogy ezek már meg is vannak pakolva, mert le van már hálózva. Meg is vannak pakolva már ezek a kocsik. Na, itt vagyunk a mérlegnél. Itt látható, szépen fel van újítva. Hála jó ének itt még használják. Szépen meg van csinálva. Itt van a mérlegház. Az is meg van csinálva, az is fel van újítva. Annak az egy monitornak van geci, hogy ekkora bódéja. Ennyiből a... Persze, meg ilyen láncos, tekerős, meg minden. Féle cucc is volt. Ennyi a műszerezettség. Itt van a mérleg. Na, Bali mondta, hogy ez forgózsámolyonként mér. Itt van egy mérleg, és ott a Bali előtt van egy mérleg. Meg van szakítva. Különböző kocsitávolságoknak megfelelően van ez csinálva, hogy mindenféle méretű kocsi ráférjen. Ami van itt. Magyarországon. Ott a gigant. Ja, a gigant előbbul. Csak az a... Jó nagy állomás ez a Dunai városi. Óriási, monumentális. Jó nagy állomás. Gyere innen betonról. Gyere, itt van a betonuka. De jó az innen. Javításra váró kocsik. Na innen jobban látható. Srácok innen támadtak. Egy-két kerékpár. És javításra váró teherkocsik. Ez a... Tengerszállítót ott hittem, ami második tekint. Tekerszállítót. Jaj. Ez összemegy mind a három elemet. Aha, jaj. Habins kocsi. Ez meg a önürítés kocsi. Vagyunk 191-es Nurmi, amiről megosztottam szerintem a csoportban a képet. Az a régi, ez a régi kapunak a nyomai ott? Igen. Így van. Itt is teherkocsik a Parajosba. Hihetetlen. Igen, ezek is javításra váró kocsik. Ide vannak betolva a Parajosba. Igen, nézzétek meg. Vagy négy. Nem semmi. Akkora nagy volt az ajtó? Régen? Nem semmi. Szerintem a
iszonyat is jártak be, és a kémény. Hát azért nem olyan magas. Ez mozdonykocsi szín volt régen? Mozdonyjavító. Most már csak kocsi javító, srácok. Körbe járunk. És személykocsit is, vagy csak teherkocsit? Csak teherkocsit. Csak teherkocsit. Nálunk nincsenek személykocsit, meg most már vonat se. Aha. Így körbe lehet járni itt az aszfaltos úton a járműjavítót. Rengeteg sok kerékpár van itt lerakva. Rengeteg sok. És van egy remot szerge is. Van bézé is. Sanyi, itt áll egy bézé, sőt, kettő. Igen, mert az volt a délután. Egy pót, meg egy motor. Meg itt van egy Dacia is, remot. És ott a hátul ott van a remot Szergely. Jajó. És rengeteg sok kerékpár. Itt van a bejárat, kocsijavító. A Szergely jár, nem? Igen, annak a motorhangját hallom. Motorhang? Ez felújított kocsi. Igen. Aha. Csak nem kapta meg az új arculatot. De szép. Aha. Hát most igazából az olyan érdekes dolog, mert Pécsen például még mindig piros bézéket festenek, ha beközben meg vingálják a késeket. És rengeteg sok teherkocsi van itt ledepózva. Itt egy tartály. Önürítős. EAS, még MÁV logós az EAS kocsi. Beszarsz, mióta állhatott? Simses kocsi kinyitva, tekert szárító. Ott a háttérben ott van a Gigant. Ez az, annak már nincs fővizsgáljának a MÁV-os kocsinak, az valószínűleg ilyen tárolásra van használva. Ja. Ezek meg új kerekek. Ott a Gigant. Annó, az milyen jó kitaláltak ér a göltés, tessék. Most már fossuk a tengelyet. Eddig jöhetünk el, mert oda már nem mehetünk, mert ott van a szertárfőnökség, meg a kocsijavító, ugye ott folyamatos munka van. Ott a Szergely. Na jó, most srácok, én szerintem én elköszönök, és elköszönünk tőletek. Sziasztok! Szevasztok! Még kis sétaválánk vissza. Ja, még sétálunk vissza. Innen a hármasban Dunai városból, reméljük tetszenek a Dunai városi kalandos videóink, és találkozunk egy következő videóban. Sziasztok! Sziasztok!